Kedves barátaim! Sziasztok! Szeretnék először is egy pár kérdést nektek feltenni, hogy ez érthetőbb legyen, hogy mit szeretnék nektek elmondani ma. Tehát mi történik velünk, vagy veletek, ha mondjuk szaladtok a busz után, és nem éritek el? Mi történik akkor veletek, ha szaladtok a villamos után, és nem éritek el, és közben még el is buktok, és elestek, és nincs, aki felsegítsen benneteket? Mi történik akkor, hogyha mondjuk az orvostól kaptok egy helyes diagnózist, ami nagyon nem tetszik nektek, és akkor azt mondod, hogy jó, hát akkor nekem van egy ismerős természetgyógyászom, elmegyek, hát ha ő még egy jobb gyógymódot tud nekem, és a természetgyógyászat azt mondja, hogy figyelj, menj vissza az orvoshoz, ez nem az én területem. Puha, mi az az érzés, ami elönti az összes sejtedet? Milyen érzés önt el téged akkor, amikor hallod, hogy a gyereked karambolozott, és a mentősök hívnak, hogy melyik kórházba menjél a gyerekedet meglátogatni, de gyorsan. Milyen érzés az, amikor az unokád elesik, és vérzik keze, lába, tehát ezt lehetne ragozni. Mi az az érzés, ami ilyenkor elönti a sejtjeinket? Ez az érzés a stressz. És a stressz az mindig félelemmel jár. És akkor szeretném nektek nem fogom tudni mindet elmondani, de azért, amiket ismerünk belőle, tüneteket, hogy milyen tüneteket tud okozni a félelem és a stressz. Nagyon sokan mondják azt, hogy az orvos azt mondja helyesen, hogy hát különösebb szervi elváltozást nem találunk, de a magas vérnyomásnak lehet az oka a stressz. Vagy a magas cukorérték, lehet akár a stressz az okozója. Milyen érzés az, amikor stresszes és gyomorideged lesz, összerándul a gyomrod szerinted, akkor milyen az emésztésed? Rendben van? Nem hiszem. És milyen akkor a vérnyomásod? Milyen a pulzusszámod? Fájnak a lábaid, kortizol kerül be a lábaidba. Dr. Alexander Lloyd, aki szinte az életét tette fel arra, hogy az emberi stresszt vizsgálta, és vizsgálja a mai napig is, könyvet is írt róla, hogy bebizonyította, hogy egy igazi 5 perces stressz 6 óra hosszára leállítja az immunrendszerünket. Mi is az immunrendszerünk egyáltalán? Ezek a fehér vérsejtjeink, amelyek a vastagbélben keletkeznek, minimum 70%-a. Tehát, ha ők nem termelődnek 6 órán keresztül, azzal kell nekünk gazdálkodni, ami van, és lehet, hogy éppen nagyon kevés van. Tehát teljesen végtelenné válunk a külvilággal szemben. Greg Braden a DNS szintjén vizsgálta a stresszt és a félelmet, hogy mit okoz. A DNS-ünket meg tudja változtatni, hiszen nem 10 évente 5 perces stresszelünk csak, hanem ez a stressz szinte egy krónikus népbetegséggé vált. Ő azt mondja, hogy a DNS-ünk meg tud változni a szerkezete, és a DNS végén a kromoszómák, most figyeljetek, ez nagyon érdekes dolog, a DNS végén a kromoszómák, ezek a fehérje tartalmú molekulák, ők a telomerek. Ezek felelősek a hosszú vagy a rövid életért az osztódásnál, a sejteknél. Ha ők a stressz által nagyon gyorsan elfogynak, akkor az a sejt értelmetlen halált fog halni, és ezáltal egy teljesen értelmetlen, gyors öregedés állhat be az embereknél.
Nos, ezeket azért mondtam el nektek, mert bizony velem is történt valami, ami engem arra késztetett, amit majd utána el fogok mondani. Tehát úgy nem éreztem jól magam, na jó, hát szédülök egy kicsit, hát nem érdekes, hát 35 éve, aki engem ismer, ugye én valóban egészséges életet élek, én mindig a legaktuálisabb, legjobb termékeket szedem, tehát én nekem praktikusan nem lehet semmi bajom. Igen ám, csak hogy az utóbbi időben elég sokat stresszeltem bizonyos itthoni dolgok miatt, és egyszer csak puff, elvágódtam, és nekiestem a kanapénak. Akkor az unokatestvérem megmérte a vérnyomásomat, 200 volt a vérnyomásom. Ha ez az utcán történik, és ott esek el, akkor lehet, hogy kezem-lábomat töröm. És akkor bizony elmentem az orvoshoz, és akkor bizony nekem az orvos felírta a magas vérnyomás ellen a gyógyszert, és jól tette, mert nem gondoltam volna, hogy én 200-as vérnyomással tudok élni, és akkor elkezdtem kutatni. És azt mondtam az univerzumnak, hogy ha lenne, tehát ilyen ima formájában szoktam én ezt megcsinálni, ha lenne egy olyan dolog, egy olyan természetes, alapanyagú dolog, ami a stresszt és a félelmet tudja úgy csökkenteni, vagy akár megszüntetni, hogy az idegpályákat tudja nyugtatni, regenerálni, és az endorfin hormonokat, esetleg a boldogság hormonokat tudná növelni, és egy ilyen békét tudna úgy elárasztani a sejtekbe, az összesbe, hogy a nézőpontjaim meg tudnának változni a dolgokról, mert sokszor a nézőpontjaink is a hibásak. Úgy, hogy egy maximális éberséget, fiatalságot és egészséges életet tudjak megtartani. Hát várnom kellett. Az az igazság, hogy a megoldásig elég sokat kellett várnom, de azért ez úgy szokott lenni, hogy kérj és megadatik, ugye? És valóban megadatott. És méghozzá egy olyan megoldásról van szó, ami ugye én kvantumgyógyász alkalmazó vagyok, és mindig arra gondoltam, hogy Istenem, de jó lenne, hogyha valami kis kvantumos is jönne már a világban, és jött. És akkor arra azt mondtam, hogy oké, én kipróbálom, mert én különben mindent kipróbálok, és csak utána, tehát alkalmazom, kipróbálom, és ha nekem bevált, akkor szoktam ajánlani. És most is így történt, hogy azonnal is kipróbáltam, ez nekem nem volt kérdés, és működött. És azóta is működik. Nincsenek félelmeim. Hát depressziós nem voltam, de nem stresszelek. Csak elmondok egy nagyon pici kis példát nektek. Akkor, amikor van időm, akkor szívesen megyek ilyen élő előadásokra, mert nagyon kevés van már ilyen, és különben is egy számomra nagyon kedves illető, egy ember hívott engem meg Szegedre. Bementem, és tudtam, hogy visszafelé 2 busszal lehetséges, hogy jöjjek haza, és éppen befordultam a Mars téren, amikor láttam, szinte integetni lehetett volna a zsombói busznak, hogy elment az orrom előtt. Na, régen ugyan mit csináltam volna? Klári, miért nem szedted jobban a lábod? A csudába is, már sokkal hamarabb hazaérhettél volna. Hát ez hülyeség, hogy így tántorogsz, meg ilyen lassan mész, meg ilyen ráérősen. Mi történt? És most igazán éreztem a hatalmas változást
a szervezetembe, hogy szinte a sejtjeim megköszönték, hogy ennek a megoldásnak igent mondtam, hiszen egy ilyen béke érzésem volt. Béke volt bennem. Komolyan. Szinte integethettem volna a busznak, hogy semmi baj. Jön a következő. Addig szépen leülök a marstéren, nézegetem az embereket. Nagyon szeretem az embereket nézegetni, mert tanulmányoztam nagyon sokáig, majd erről is lesz szó, hogy látom az embereknek az arcán, az arckifejezésén, hogy milyen a megszokott, megrögzött párbeszédük, belső párbeszédük. Hiszen a belső párbeszédünk irányítja az életünket. Majd erről is lesz szó. Tehát, hogyha ti úgy gondoljátok, hogy tágra nyílt a szemetek, és azt mondjátok, hogy miért ne, szeretnék róla többet tudni, ezt megtehetitek természetesen minden elkötelezettség nélkül, ezt megígérem nektek, csak azért, hogy tudjatok róla, hogyha érdekel benneteket a megoldás, akkor a holnapi napon csinálok a megoldásról egy ilyen maximum 5 perces kis videót, és aki érdeklődik, és itt a kommentbe írja, hogy csak annyit, hogy érdekel, vagy a Messengeremen írja, hogy érdekel, akkor nagyon szívesen elküldöm ezt a nagyon rövid kis videót, ami nagyon érthető lesz, és akkor beszélhetünk róla. Én kívánom nektek a jó döntést, és a teremtő erő mindenképpen legyen veletek. Na, sziasztok!